Várja. Hello Írországból! Mutatom a lakást. Nem is olyan régi. Volt vala kandalló. Most egy fát nevelünk ebbe a szobába. Ott a kémény is. Kicsit nagy a dzsuva, mert még nem volt porszívózva. Különféle kövek vannak. Milyen nagyon jó? Hogy több puha fű. Úgy értem, hogy így más. Hát így van. Na ez volt a nagy szoba. Szentély, kisrekeszek. A legérdekesebb. Egy darab. Ilyen. Ide egy ilyen kis keresztet is bele lehetett akár rakni. Aztán itt lehetett imádkozni, ott egy gyertya. Ja, ott egy istálónak való, hogy szemmel lehessen tartani az állatot. Aztán másik szoba erre. Mutatom a másik szobát. Ez a gyerekszoba. Hát itt is most egy fa van. Ágy az valamikor ott lehetett, vagy éppen itt. Kis ablak. Meg tető nincs, mert ugye az idő mindig jó. Na, ez itt Írország. Ja, ezt az ablakot meg azért kellett befalazni, mert a gyerekek állandóan kinéztek rajta. Nem, hogy tanultak volna. Érzékelt látom. Jó szerencseke van. A garást mutatom. Hófehér követ rajtam. Disznó garázs. Vagy akár másfél darab marha is belefér. Kicsit iszapos a föld. Könnyen elsüppedhetünk, de hát ugye elmésztő kidurrant. Na hát ilyen. Sőt, még erre is van valami. Felállsz, nézheted a házat. Hatalmas darab birkaszarok minden. Kerülök kerülgetni őket. Ja. Az erdei kis ház. De ezek a kövek kurva ide vannak rakva.